játszásban azt a kört, amellyel Felipe Massa megszerezte a pole pozíciót az osztrák nagydíjon Spielbergben, a Red Bull Ringen. Az 7:59-nél állt meg az óra, és ezután így örültek a Williams garázsában. Ott van Frank Williams középen, ez pedig Felipe Massa öröme. Ezzel szerezte meg az első rajtkockát az időmérő edzésen. Pedig volt a körben, látszott ebből az ismétlésből is, hogy maradt benne tartalék, ennek ellenére ez volt a legjobban összerakott kör mégis.